De mi is az a blokklánc, és miért jelent nagyobb biztonságot? Tegyük fel, hogy a jelenlegi lakossági nyilvántartás egy Excel táblázatban van rögzítve. Senki nem garantálja, hogy ezt ne lehessen megváltoztatni, akár egyetlen betűvel. Így nevünk, születési helyünk és bármely adatunk sérülhet, elveszhet. Ezzel szemben a blokkláncon minden egyes beírt blokk kap egy speciális digitális kódot, amellyel kapcsolódik az őt követő blokkhoz. Egyetlen vesző vagy bármilyen változtatás a digitális kód változását eredményezi, így az őt követővel elveszti a kapcsolatát, azaz sérül a blokk. Éppen ezért az ilyen blokkokba való beírás egyszeri és megváltoztathatatlan. Ennél persze sokkal bonyolultabb, de a lényeg valójában ez. Számtalan cég alkalmazza ezt a blokklánc rendszert mindenféle nyilvántartására, hiszen nem csak a pénzügyek területén alkalmazható. Pénzügyek területén vannak centralizált és decentralizált tőzsdék, pénzváltók. A CEX, azaz a centralizált váltóknál személyes adataink nyilvánosak, többször érte az ilyeneket hacker támadás, de érhető őket a kormányzati szabályozás vagy éppen tiltás. Lásd az orosz-ukrán háború kapcsán az orosz oligarchák pénzeinek letiltása. Nem beszélve magának a tőzsdének a rálátása, kontrollja. Ezzel szemben a DEX tőzsdék priváltak, biztonságosak, cenzúramentesek és teljes kontroll a saját kezünkben van. A bankok és a centralizált tőzsdék az őket létrehozott társaságon keresztül, azaz egy harmadik személyeken keresztül történik a pénz áramlása. A DEX-ek kizárólag személytől személyig működnek, és kizárólag számítógépes nyilvántartáson keresztül. Vagyis a pénzküldő és az azt fogadó személy között nincs közvetítő. Pontosabban egy úgynevezett validátoron keresztül történik az utalás. A rendszer használati díjat könyvel el, amit a validátor működtető tulajdonosok kapnak meg. A rendszer használati díja adatfüggő, vagyis független az adott érték utalásától. Lényeges tudni, hogy sem a küldő, sem a fogadó személy kiléte nem ismert, mivel a személyekhez egy 36 betűből és számból álló kódsor áll, ez az úgynevezett privát cím. De hogyan is zajlik egy utalás a blokkláncon? Az utalás bekerül egy blokkba, amit a validátor ellenőriz. A jóváhagyás után véglegesítik a blokkot, és az érme már az új tulajdonos pénztárcájába landol. De mitől válik ez biztonságossá? A könyvelés, mint az látható, az összes validátorban, vagyis NOD gépen megjelenik, amelyek a világ bármely pontján lehetnek elhelyezve. Ezek együttes meghekkelése szinte lehetetlen. A NOD, mármint ez a gép, valójában a hardware. A validátor az, aki üzemelteti, akinek a tulajdonában van. A szoftver viszont az maga az a program, amelyen az okosszerződés fut. Ez egy nyílt forráskódú program, bárki megnézheti, ellenőrizheti, de megváltoztatni már nem lehetséges. Már csak az a kérdés, ezzel megvédhetjük-e a pénzünket és hogyan. A hagyományos fiat valutánkat, legyen az magyar forint, egy pénzváltón keresztül megvesszük a kívánt kriptoeszközünket. Ezt elhelyezzük egy biztonságos blokkláncon, úgy, hogy az valójában a mi titkosított pénztárcánkban van. Minden tranzakció kizárólag a mi jóváhagyásunkkal történhet csak meg. Minden blokklánc a saját érmével működik, így a használat során az érmék értéke növekedhet. Vagyis az általunk birtokolt érmék értéke is növekszik. Amennyiben NOD tulajdonos, azaz validátor is lennél, akkor nem csak a blokklánc tranzakció díjából, hanem az újonnan létrehozott érmékből is részesedhetnél. Ez biztosítja az értékállóságot, az értéknövekedést. Ezeken a blokkláncokon többnyire kereskedés is folyik, ezt kihasználva még több lehetőség nyílik a pénzed szaporítására. És ez a lényeg. Az általam preferált blokkláncon 3 lényeges problémára adnak választ. Legyen könnyű az átjárhatóság más tőzsdék között,
legyen olcsó és felhasználóbarát, hogy olyanok, mint én, aki nem jártas a kereskedésben, is tudjon vagyont gyarapítani.